Mai részben Simpson SR50-es sorozatról lesz szó. Először egy korai 1987-es példány, szép gyári fényezésben, teljesen gyári állapotban. Mellette pedig 1990-es SR50/1 BH40-es sor. Az első az egy világos kék színben porfestett példány. Mellette egy rózsaszín, nagyon keveset futott teljesen gyári állapotú példány. Minden apró rész eredeti, tehát még a gumik, szerepsapkák, minden kis apróság teljesen gyári rajta. Következő egy fehér példány, ugyanúgy 1990-ből, illetve az első motorom 1990. szeptember 28-án vásároltuk újon, azóta ebben az állapotban maradt meg, minden rész eredeti. Köszönöm a figyelmet!